Készítsünk egy puha, látványos kakaós tekercset. A felfuttatott élesztőt és a további hozzávalókat elkezdjük kidagasztani. Megfelezzük a tésztát, és az egyik feléhez hozzáadjuk a kakaós keveréket, majd simára gyúrjuk. Körülbelül 1,5 órát keresztjük. Ezután mindkét tésztát téglalap alakúra nyújtjuk, a kakaós réteget a világos tészta tetejére tesszük, félig feltekerjük, a maradék tésztát bevágjuk és megcsavarjuk a videón látható módon, majd pedig teljesen feltekerjük és formába helyezzük. Ismét addig kelesztjük, amíg a kétszeresére nem nő. Végül a tetejét vaníliás tejjel megkenjük, és 160 fokos előmelegített sütőben aranybarnára sütjük, körülbelül 35-45 perc alatt. Jó étvágyat kívánunk, ha tetszett a recept, a továbbiakért kövessetek be minket!